Üdvözlök mindenkit, sziasztok, én Gergő vagyok, és ebben a videóban egy kérdezfeleleket hoztam nektek. Lássuk is a kérdéseket. Első kérdés, lesznek-e vlogok? Persze. Második kérdés, milyen tanuló vagy? 4-es, 5-ös. Harmadik kérdés, mi a kedvenc tantárgyad? Nekem a tesi a kedvenc tantárgyam. Negyedik kérdés, ki inspirált a videózásra? Tulajdonképpen senki. Ötödik kérdés, miért kezdted el a videózást? Hát, most azért kezdtem el, mert én Cica. sokat nézem mostanában videókat, és gondoltam, elkezdem én is. És haladunk. Hetedik kérdés, szeretsz videózni? Igen, szeretek, ha van kedvem. Nyolcadik kérdés, mivel vágod a videóidat? Én a Movie Maker nevű programot használom videóvágásra. Ez hanyadik kérdés volt? 9. kérdés, lesz-e Rom Tour? Tervezek, szerintem lesz. Hol laksz? Házban. Van-e tesód? Ha van, akkor mennyi? Van egy fiú testvérem. Egy. Lesz-e milyen egy napom? Igen, még nyár alatt szerintem összehozok egy milyen egy napom videót. Na, ez a rövid kérdezfelelek ennyi is lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Én Gergő voltam. Sziasztok!